Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy Steam Deck van előttem. Ugye ez a Valve-nak a terméke, ilyen még nem volt a csatornán, ezért úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, ha már kaptam egy ilyen megbízást. Érdekesség, hogy többfajta Steam Deck van, viszont két fő csoportra osztjuk őket, az LCD kijelzős és az OLED kijelzős, ez az LCD változat, és az LCD változaton belül is kettő fő fajta van. Az egyik ez az MHDA azonosítószámú, a másik pedig az MEDA azonosítószámú. Miért fontos ez nekünk? Mert a GuliKit analóg, amit be fogunk építeni, az egy kétállású analóg, ilyet még a csatornán nem mutattam be. Ennek az az apropója, hogy van rajta egy kapcsoló, egy A és egy B gombbal. A B gomb való az MHDA-hoz, szóval úgy állítjuk, hogy B-re rányomjuk, akkor MHDA, hogyha arra állítjuk, akkor meg MEDA megoldásban fog működni. Így néz ki, ugye itt nem kiforrasztanunk kell az analógot, hanem be kell helyeznünk, mint a PS portába, és csatlakoztatnunk kell a szalagkábelt. Ami még fontos, hogy ezen még lesz egy karbantartás is, egy kis tisztítás és újrapasztázás, ezt kérte még a tulajdonos, és most ennek fogunk nekiesni. Tartsatok velem! Tehát akkor első körben az összes csavart eltávolítjuk, egy pengetővel be kell nyúlni a hátlap és a váz közé, és így el lehet távolítani a komplett hátlapot. Itt már látunk is egy kevés port, de egyébként nem mondható veszélyesnek, hogyha megnézitek a ventilátort, ugye itt vannak a joystickok, amiket ki fogunk cserélni, és hát itt fogjuk majd megtalálni ugye az egész hűtés részt, ugye ezt kérte a tulajdonos, hogy egy kis karbantartást kapjon, ezt karban fogjuk tartani, és így fog kinézni a történet. Most első körben én le fogom szerelni a hűtőt, és azt fogjuk megnézni. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Na, hát igazából maga a hővezető paszta az egészen ki van már keményedve, ahogy látjátok. Ez már konkrétan ez a darabos kategória. Most le fogom pucolni, aztán pedig Thermal Grizzlyre le fogjuk cserélni. Ezt hát eléggé sokat kapott itt a gyárban, nem túl szépen pasztázták össze, de nem baj, ezt letakarítom. Aztán kivesszük a ventilátort, még azt is egy kicsit kifújom, bár egyébként nem poros, de a hővezető paszta az nagyon csereérett már. Na hát igazából kivettük a ventilátort, és abszolút nem volt poros. Itt a karbantartás és sokkal inkább a hővezető pasztát érintette, itt elénk is tárol a Valve chipje. Azért menő, hogy ilyen felirattal van. Ugye az ember már hozzászokott a laptopoknál, meg mindennél a standard feliratokhoz. De ennyi a történet. Konkrétan megkapja az új, lepucoltuk, megkapja az új hővezető pasztát, és olyan lesz, mint újkorában. Összerakom, aztán folytatjuk a videó fő céljával, a joystickokkal. Na, újra összeszerelve, megkapta az új hővezetőpasztát, visszakerült a ventilátor, és akkor most már elkezdhetünk foglalkozni a két darab karral. Eltávolítom ugyebár a szalagkábeleket első körbe. Kicsavarozzuk. 3 darab csavarfogja, és így már el is lehet választani a annyira ti nem fogjátok látni, de nem tudok úgy kamera alatt csavarozni, hogy ti is lássátok. Kiszedtem a 3 darab csavart, és ki is jött maga a modul. Ha megnézitek, most pont nem jól tettem ki, ha megnézitek, igazából nagyon hasonlít a GuliKit megoldása a gyárira. Ugyanúgy
csak ugye bár itt egy kék színű analógról beszélünk, de nagyon-nagyon hasonlít a kettő. Fontos ugye, hogy B állásba rakjuk be, ezt ugye előzetesen leellenőriztük, behelyezzük, és tökéletesen a helyére fog pattanni. Ezt kiemeljük, úgy. Itt is felemeljük a kis fület. Gyönyörű. És úgy csavarozzuk be, ami fontos, hogy kicsit meg kell emelni a decket, hogy ne nyomja az analóg kart, mert ugye akkor nem fogjuk tudni tökéletesen a helyére illeszteni. Így csatlakoztattuk a szalagkábelt, és ugye akkor ez volt a kiszerelt megoldás. Megnézzük, tökéletesen működik, ugyanezt megteszem a másik oldalon. Jó, ahogy láthatjátok, egy kicsit most kiemeltem az analógkart, hogy könnyebben be tudjam építeni, és akkor most itt is az a dolgunk, hogy a B állásba állítsuk magát a történetet, és most egy kalibrációs folyamat fog következni. Még mielőtt bármit csinálunk, előtte le kell nyomni az analógkart, ezzel indulunk, a gyártó kéri, hogy legyen a helyére nyomva, és akkor most be lehet kapcsolni. Szóval ennél a kalibrálásnál a hátlapot nem helyezzük vissza, bekapcsoljuk a decket. Most megvárjátok, míg bekapcsol, nektek egy pillanat lesz, én megvárom. Jó, a játékvezérlő részbe megyünk, és itt van egy olyan, hogy kalibrációs haladó beállítások. Jó, itt ugye láthatjuk a jobb botkormány és a bal botkormány elnevezést, lefele nyomva ugye láthatjuk, nyomunk egy Y-t, és akkor tudunk egy tesztet nyomni. Ugye itt láthatjuk, hogy a holdsáv az nincs teljesen középen, és akkor megnézzük a másikat, itt is egy nagyon picit lentebb van, és akkor itt van lehetőségünk egy olyanra, hogy mikor ilyen alapnyugalmi helyzetben van a történet, akkor itt van egy gomb, amit ha megnyomunk, az a kalibrálás. Ez igazából egy mikrokapcsoló. Jó, nem tudom mennyire látjátok, körömmel megnyomtam a kis mikrokapcsolót. Itt is megnyomom, miközben áram alatt van természetesen. És akkor újra meg tudjuk nézni. Még mindig egy picit lentebb van, és akkor most van egy olyan lehetőségünk, hogy egy nagyon minimálisan ellentartunk neki, és ott nyomjuk meg. Ezt nem fogom tudni kamera alatt csinálni. A lényeg, hogy egy nagyon picit ellentartunk neki, és akkor nyomjuk meg azt a kalibráló gombot, és azt fogja lefixálni középre. Megcsinálom, de nem tudom megmutatni. Na hát, így sikerült belőni. Igazából annyi a történet, hogy icipicit ellentartok neki, és akkor nyomom meg a gombot, és akkor úgy fogja berögzíteni egy ilyen ellentétes beállítás, vagy ellentétes kalibráció. Teljesen 100%-osan milliméter pontosan valószínűleg nem fogod tudni belőni, de a gyárinál már most is jobb. Ugye a gyári az, hát ugye az volt maga körülbelül a gyári érték, de még próbálkozok vele. Pici gombot körömmel megnyomom, és akkor közben, hát most megmutatom nektek nagyba, tudjátok, mint hogy videóban láthassátok. Eltartom, rányomok a gombra, és ha megnézitek, most teljesen elkalibrálódott. Na és akkor így, körülbelül így kell képzelni. Most ugye ellentartok neki, és majd úgy fogok rányomni a gombra, és akkor ez maga a történet, de videózni ezt nagyon nehéz. Jó, és akkor most megmutatom nektek a központosítási beállítást. Ez sikerült bekalibrálni, és igazából mondhatjuk, hogy kész vagyunk, össze kell szerelni, és ennyi. Ugye a holdsávot már majd a tulajdonos tudja állítani, ugye az értelemszerűen úgy működik, várjatok, így tudod lejjebb venni ugye a holdsávot, és itt is, na. Így lejjebb és följebb tudod venni a holdsávot. Ugye a gyári
De ahogy látjátok, ugye itt látszik jól, hogy szinte majdnem tökéletesen sikerült középre belőni. Nehéz egyébként ez a fajta kalibrálás, de ahogy mondtam, a gyári sincs teljesen tökéletesen középre rakva, erre kell törekedni, hogy ez középen legyen, és hát ez még majdnem azt mondom, hogy jobban is sikerült. Még lehet, hogy ezen a bal oldalon én egy kicsit küzdök, viszont igazából ennyi volt a történet. Picit még a bal oldalin én állítgatok, hogy megpróbáljam egy kicsit még tökéletesebben középre beállítani, de nektek titeket ezzel már nem foglak untatni. Remélem tetszett nektek ez a videó, így néz ki egy LCD kijelző Steam Decknek a GuliKit átépítése, GuliKit tanulókoroknak a beépítése és kalibrálása. Ha van valami kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióba. Ha támogatnátok a csatornát és ezt a munkát, amit csinálok, hogy igyekszem nektek bemutatni az ilyen különleges javításokat is, akkor elérhető a csatornatagság és a szuper köszönet, de már egy lájkot vagy egy megosztást is nagyon szépen köszönök, azzal is rengeteget segítetek, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!